Na, sziasztok! Mielőtt haladnánk tovább, nézzünk egy kis Esofor bemutatót megint, ugyanis gyűjtöttünk össze egy-kettő olyat, ami érdekesebb lehet. Például az Ucheson meg tudjuk nézni ezt a Bloodblade-et. Szóval kíváncsi is vagyok. Na, ez mit tud? Ez ugyanaz, mint amit a Reduvia tud. Aha. Hé. Valaki itt pofázik a közelbe. Valaki itt kurváha pofázik a közelben. Egyébként azt vettem így észre, így most már 41 résszel a hátam mögött, hogy ezek a nyilak egyébként kifejezetten hasznosak. Ezek nem kizárólag egy demigod irányába mutatnak, hanem konkrétan minden fontosabb esemény irányába. Adott területen boss, stb. Új felfedezetlen terület, ilyesmi. Emlékeztek itt még, hogy egészen addig, amíg csak ez a Runny's Rise grace volt megnyitva, itt nem volt nyíl. És amint ugye följöttem ide, ahol ugye már Runny nincs itt, mert ugye lépett, megnyitottam itt ezt a grace-et, és ugye ez ment ide, és így tudtam rájönni arra is, hogy egyébként a Volcano Manorba bejárat itt is mi mutatja a Falling Star Beast előtti mi a neve? Grace. Viszont itt valaki pofázott a közelbe, egyébként cseréltem egy ilyet is, beraktam ezt a Pulley-bow-t, jobb a damage-ünk bőven. Ezt Somberrel tudtam plusz 6-osig felhúzni, egyébként kövekkel hogy állok? 1, 2, 3, 4, 5, 6-os, 7-es. Most már egyébként az Uchest is kéne húzni, igazából. Szerintem nem... Várjunk, csak plusz 14-en van az Uchest. Aha. Szerintem húzom egy kicsikét. Egyiket amúgy is akarom vinni 25-ig, meg éppenséggel tekintve, hogy azért milyen jó a bleedje. Azon is gondolkoztam egyébként, hogyha már majd az arcane tényleg fölhúzom, akkor megcsinálom aztat, hogy nézzünk mondjuk egy bloodos Ash of War-t, mondjuk akkor megint ezt. Hogy mondjuk átállok erre. Tehát, hogy ez ad arcane scalinget is, mondjuk, ahogy látom, ez strength-et is. Ez a bloodos azon érdekesen működik. Ezt leginkább egy plusz 25-ös fegyveren kéne megnézni. De azért, ha mondjuk mindkét ucseszt mondjuk magas dexel és arcane-nel bebaszarintod bloodra, azért dupla ucseszen a 72-es bloodloss build-up azért ez nem kutya. Azt érezzük. Illetve még azt a kombót várom majd, bár lehet abból már csak new game pluszon lesz valami, hogy majd ez a Scorpion's Stinger, majd ezt kivinni 10-esig, illetve a Reduviát. Tehát, hogy bleed és rot egyszerre. Ha meg valaki messzebb van, akkor Reduviával meglövöldözgetjük. Tehát abszolút kezd ígéretes lenni az egész. Meg ugye majd még itt van ez a görbekard, és ez is jól néz ki. Abszolút, még illene is a karakterhez. Meg ezt a Misery Cordét kéne most már húzni, mert azért 140-es crit, az mégiscsak 140-es crit. Mennyi rúnát tudok így ebből kisajtolni? Oké, menjünk vissza Blocky Smith-hez. Egy kicsit. Nézzük meg, hogy tudunk-e fejleszteni valamit. Hát akkor inkább a Uchit azt húzom mégis. Most úgyis egyelőre ezt a katonát használom, mert sokkal jobb az alpha damage-ünk. Oké, hogy így a bleed potenciálunk az annyira nem jó, de amúgy se lehet minden boss, stb. Egyelőre én el vagyok ezzel a Lightning Frostos istennyilával. Na. És most már akkor 6-os kell. A scaling, ahogy látom, ugyanúgy B marad. Somberrel tudjuk ezt is 7-esig húzni. Igen, 8-as stone kéne. Meg itt meg Smithing Stone 3. Az a szomorú, hogy ilyet még mindig nem tudunk venni. Na mindegy.
Igazság szerint, amit kéne... Hát ugye itt van a főváros. És hát ez itt... Nem, ez a főváros, itt a Divine Bridge. Ez érdekes, ez az Outer Wall. Itt ez mutat erre fel, tehát itt az Altus Platón azért rengeteg sok minden van még hátra. És hogyha már majd ezt a részt fogom nyomni, kicsikét össze-vissza lesz majd. Kezdésnek most már a Volcano Manort nyomjuk le, lenyomjuk az itteni Demigodot. És utána először majd ezeket a bányákat fogom. Itt van ugye egy, illetve itt még egy. Ezeket mindenféleképpen előnybe fogom részesíteni. Itt általában jól jönnek az alapanyagok, meg ki tudja, talán valami olyan boss-t is raknak oda, ami még inkább azt ad. Szóval most abszolút upgrade-orientált lesz az egész. Utána meg majd ez a mérgezős istennyila, teljes Altus Plateau. Aztán meg vagy egyből a főváros, vagy majd előtte ez a Deep Root, Depths itt, illetve majd a Crumbling Farum Azula, ami még jelenleg így csak így. Így képzeljük oda a térképre, hogy ott van, de amúgy még nincs ott, mert nem raktam oda, mert nem találtam ott még Grace-t, mert leestem a gecibe, azt nem volt kedvem folytatni onnan. Szóval, ja, most így ennyi lenne a Stice. Tehát én azt mondom, hogy menjünk innen. Már csak azért is, mert ez jó magasan van, innen nagyon sok mindent belátunk. Na igen, tehát hogy itt van ez az egész manor. És ide kéne valahogy nekünk beszivárogni. És nekem a legközelebbi emlékem az az, hogy itt a Falling Star Beast-es arénából itt át tudtam jönni itt ide. Ez világos. Viszont én ott mentem le egészen egy ulcerated Tree Spiritig, ja igen. Na és én ott mentem úgy, ott úgy igazán le, úgy tényleg alulra, ahol így megnyitottam ezt is, volt ott alul tényleg egy Tree Spirit. Viszont ahogy látom, itt van a kastélynak a bejárata, és én ezt itt totál elnéztem. Ténylegesen, hogyha elakadsz, érdemes egy olyan grace-t nézni, amiből egy ilyen nyílvezet, ez tényleg sokkal hasznosabb, mint gondolnátok. Ez nem csak az, hogy oda van rajzolva valami díszes cucc, ez a térkép, amellett kurva jól néz ki, ténylegesen hasznos is egyébként. Status 459-385. Az Uchi kezd fölzárkózni a... mi a nevéhez? De csak, hogy leellenőrizzem még egyszer. Aha, én ott mentem lejjebb. Valahogy ezt a köztes irányt így itt nem tudom, így elnéztem. Meg biztos vannak még dolgok, amiket kihagytam, de hát na, most... nem hiszem, hogy elsőre az a feladat, hogy... hoppá. Te mi a fasz csinálsz? Már bocsánat! Nem hiszem el ezt a kerepelő gépes kis köcsögöt, bazd meg! Nem bírom elérni egyszerűen! Dögölj már meg! Na. De furcsáltam is ezekbe a köpenyös giantekbe azt, hogy mindegyik, amelyik úgy ott ült, arra így rábasztam egyet, és így a feledés homályába merült. Ez viszont elkezdett varázsolni. Huha. Ha kemény. Kaptam rendesen. Aha, és akkor most tudunk, de... az az érdekes, hogy ez itt akkor miért nem mutatott ide? Kicsit összezavaró lehet.
érdekes, hogy az egyel távolabbig rész ide mutatott a... Jó, mondjuk lehet azért, mert az a másik már egy szinten lejjebb van, csak a térképen nem feltétlenül tűnik úgy, de alapvetően azt vettem észre, hogy szerintem jól értelmezhető. Hoppá, és még több olyan növény, ami antidotos cucchoz jól jöhet. Mondjuk ez szimplán azt is eredményezheti, hogy mondjuk a Lake of Rothoz úgy mész, hogy előtte ide jössz. Tehát ilyen full exact sorrendet én még nem építettem fel a fejembe. Nekem így annyi van meg kezdésnek, hogy Limgrave után érdemes a Weeping Peninsulát csinálni, én azt vettem észre, hogy könnyebb, aztán meg Liurnia vagy Kalid, amelyiket szeretnéd, én Liurniát kicsikét könnyebbnek éltem meg, mellette itt vannak a föld alatti részek, azt amúgy meg úgy csinálod, ahogy akarod, technikailag. Hoppáré. Kérdés, hogy belül ez a manor, ez mekkora lesz. Nagyjából olyasmire tudom elképzelni körülbelül, mint a Káriát. Aha, meg is van az első ajtók, ami a másik oldalról nyílik ki. Hujaj. Bazd meg, ezt láttam a töltőképernyőn. We rarely receive visitors to the volcano manor without invitation. Fascinating. And not unlike another guest we had long ago. So tarnished about the burden of grace and the dogmatic ramblings of the fingers. If you have, why not rise with us? Oh, ezek ilyen eretnekek, így az Airtree ellen akarnak. Well, now, let this intersection of our... What's this? Have you reckoned of rising? Ez nem tudom. Ők konkrétan ugye erre a Praetor Rikard ugye azt mondták, hogy he committed the great sin of blasphemy. Tehát, hogy ő lényegében az egész Two Fingers branchnak, meg az egész mindenségnek, amit az Erdtri képvisel, vagy a fő irányunknak, annak az ellensége. Nem akarok semmiféle ilyen döntés hozni, mert lehet betriggerelek valami bad endinget, mondjuk éppenséggel így kijátszom annyiszor, ahány ending van, itt nem fogok szépszkámolgatni meg semmilyen, ha egyszer, na, hogyha összejön egyszerre több. Há, nem tudom merre menjek. Block shot. Aha, van különbség a zárva és a zárva között. Ez azt jelenti, hogy ezt kulcssal se fogok tudni kinyitni, csak valami isteni beavatkozással, ez viszont kulcs kell. Kulcs. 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 Hát akkor keresünk valami fucking kulcsot. Lehet, hogy csak akkor nyílik ki, amikor találkozok. Találkozok, amikor csatlakozok hozzájuk. Nekem ez annyira gyanús, hogy még semmiféle ellenféllel nem találkoztam. Springstone, Inquisitor. A fucking körfűrész a Bloodborne-ból. Frostbite az kinyírta. Huha. Jesus wheel. Pizzavágó inkarnáció az Eldenben. Most lepődjek meg, hogy strength.
Gyönyörű. Vagy... Lehet, hogy túlgondoltam ezt az egészet az endingekkel, meg minden ilyennel. Csatlakoznom kéne, hogy megkapjam a kulcsot. Mert így egyelőre ez zsákutca. Szóval... This have you reckon of rising? Very well. Your decision is now you belong to the drawing room lies down the hall. Aha. The drawing room, use the key I handed you. The drawing room is through the hall. Use the key. Rajzoló szoba. Igen, erre továbbra se lesz jó, megmondtam. Azt kulcssal se fog kinyírni. Perfume bottle. Aha, és itt most konkrétan vagdalkozni se tudok. Jó, és Praetor Rijkaarddal mégis így hogy tudok küzdeni. Kimondottan érdekes. Ohó! Huha, hát itt már vannak emberkék. Az egyik NPC-t felismertem, az a Dialos, akinek a szolgálóját megölték. A valaki. Prison Finger. Letter from Volcano Manor. Written request from Volcano Manor disclosing the name of a tarnished to be hunted. Old Knight István. He can be found in Limgrave. Find the red mark on your map for the exact location. Oh. Le kell vadásznunk egy tarnisdot. Ja, hát tényleg, mert most mi már benne vagyunk a family-ben. A pleasure to meet you. I am Raya, the scout. Very pleased to welcome you to the Volcano Manor under Lady Tanith's guidance. May you tread the path of valor. Brave Tar under Lady Tanith. You. What in heaven's name are you doing here? The Volcano Manor is a pit of recusants who spit at grace and hunt our own kind. I hope you understand the weight of my words. Well, as long as you understand what you're saying. I thought you were tarnished, bred by virtue. Perhaps playing that part led you to your doubts, I wonder. But know that the path you walk is blasphemy and leads only to a miserable death. Before you consider hunting any of your own kind, think on that. This blasphemous, before you can... It's you, is it? Well... So you've been invited as well, I see. And we're comrades in arms, henceforth. I can tell. You're wondering about Lanya. Well, you see, after much internal debate, I've come to realize revenge is not the answer. According to Lady Tanith, I've got the stuff of champions. And champions, ironic as it is, are oft forced to walk a tainted path. Ah, elcsábították. It hit me like a bolt from the blue. That my former thoughts were simple naivety. Of course, my heart weeps for Lanya. That unfortunate incident was a cruel twist of fate indeed. But succumbing to the pain and sadness caused won't make me a champion, will it? Lanya knows this. I'm certain, but such is true of any road trod by champion. I always resent a pale complexion, a far cry from any warriors. The shame of House Hoslow, but that won't be the case for long. They'll be darkened by grit once I've set out on the path of champions. The tale of House Hoslow is told in blood after all. I always a pale, but that won't be the... They'll be dark. The tale of... As... okay. This blasphemous, before you consider...
Csak most kérdés, hogy nekünk ez vajon kötelező-e? Mert továbbra is kurvára az a probléma, hogy én ide bosst ölni jöttem. A Rijkaardot. Did you read the letter? That is the task, the volcano. You will be compensated once the deed is done. If you are loath to hunt your own kin, so be it. But you must leave this house at once. This is a war against the Erdtree. We have no place for the meek. The letter describes that you will be compensated. Valami itt nekem nem tiszta, gyerekek. Van egy olyan érzésem, hogy ha elkezdjük ezeket a questeket, hogy a saját fajtánkat vadásszuk le, az valami bad endinghez vezet. Ez kurvára nem jó. De ez itt egyelőre... Itt valami... Faszom zse... Érdekes. És ezt így honnan kellett volna tudni? Ez így vak szerencse? Mert én csak a bosshoz akarok eljutni, ez a Praetor Rijkaardhoz. Én a saját fajtámat nem szeretném gyilkolni. Abszolút nem fülük hozzá a fogam. Serpent Arrow. Majd New Game Plus-on megcsinálom, vagy nem tudom. Ó! Oh. Az meg ez egy Bloodhound. Bloodhound Close, végre teljes a szerelés! Mit tudsz a csém, mit tudsz a csém, mit tudsz a csém? Bloodless build-up, 110-es crit tentyű, és ez is Bloodhound stepet tud. Ohó! Hú, várjunk már, melyik irányból jöttem. Most már kezdek egy kicsikét megkavarodni. Itt lehet menni feljebb. Jó. Menjünk előbb lejjebb akkor. Prison Town Church. Haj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 . Ó! Viszont oda dobott minket a vasszűz, akivel megölettettem magamat. Faszom vagy! Lol! Na majd mindjárt, azért nem is tudom, egy ilyen kötelező bosst úgymond, szerintem nem kéne ennyire elrejteni. Elég fura megközelítés. Ja, várjál, itt jöttem. Maga a helynek ez a sejtelmes hangulat, ez kurvára tetszik, ez nagyon fasza, meg minden. Na igen, hogy itt lehet... Ó! Oh.
Nomadic Warriors Cookbook 21. Oh! Oh! Depraved Perfumer Carman. Jaj, ezt tudom, micsoda ez a Perfumer. Ez az a tűzvarázsló ott a... az Albinauric Village-nél. Itt. Amelyik így port szórt rám állandóan, aztán meggyújtotta. Most már mehetünk ide, felszedtük ezt is. Mennyibe kerül vajon ez a... Hát én nem fogom a saját fajtámat vadászni. Nem akarok valami bad endinget betriggerelni. Csak így kész akarva. ...124-be kerül! Hú, de sok a tarifát, Cula! Az Isten verjen meg! Depraved Perfumer. Ezek is érdekesek, hogy ezek meg ilyen világos kékek. Bloodhound-nak örülök. 124, hát akkor ez biztos OP. Drágább, mint ez a Battle Mage Hugius. Az biztos jó egyébként ez a Depraved Perfumer, hogyha ez az ellenfél, amire gondolok. LOL. Na itt most az a büdös nagy harci helyzet, hogy ezt itt... Hú! Na merre menjek először? Úgy látszik, ezeket a kígyó embereket szeretik így... Na, hogy mondjam, a kód újra felhasználás az érvényesül itt is. És megkapunk egy ilyen nyomorúságosan kinéző falucskát. Úgy néznek már ki, nagyon jó! Imádom! Ez egy kicsit berosszult. Na, az a baj, hogy ez a háztetős történet, ez megint ilyen labirintus lesz, igazság szerint. Fucking labirintus. Ráadásul több helyről is megközelíthető. Húha. Honnan menjek először? Ez megint több rész lesz ez a cucc, de mielőtt a fővárosban megyek, én inkább ezt szeretném letudni. Kutty. Édesapád faszát poisonozd. Ötös Somberstone. De tényleg édesapád faszát poisonoz. És az ott miért ment mellé? És miért... Geci? Én ilyet miért nem tudok, hogy dobással nyílveszőt kerülök ki? De tényleg, én ilyet miért nem tudok megtanulni? Én bezzeg lóval nem bírok kikerülni egy nyílveszőt, mert lekövet az Isten, a halál faszára is. Szerintem most gyakorlatilag a legegyszerűbb útvonalon jöttem.
itt a háztetőket be kell majd járni. Húha. Húha, srácok. Na, mivel kezdjünk? Majd a háztetőken is kell. Ez egy Omen Killer volt. Azt hittem téged sem lehet lefogni. Te sókám. Kuty! Great Omen Killer Cleaver. Az is strength-es. Wild Strikes, milyen meglepő. Ki találta ki ezt a fasságot, hogy nem elég a poison bazd meg, hanem még menet közben az... Ez mi volt? Ez mi a faszom volt? Na, talán eddig ez a legolyan mindenki megsebzett a semmi. Az masszív. Az nagyon masszív. Sok fele el lehet itt jönni. Earth Tree Seal. Sacred Seal. Ó, ja, hogy kasztolásra van. Oké, okay, jó, oké. Okay. 40 fét kell hozzá, csak hogy tud használni. Ó. Biztos valami jó caster cucc, hogyha ennyire endgame-be van elrakva. Vagy nem. Megvan ez a síri lepusztult hangulat ennek a helynek, igazság szerint elég creepy. Itt tudok így a lenti részekre jönni. Az gyönyörű. Húj. A mindenit. Itt se lehet még lovagolni. Ennyire lentre még nem akarok. Előbb a... Aha, ahogy látom, itt a háztetőkről is lehetne. Fú, na jó van. Jó van. Azt ez itt miatt? Nem, ahogy nincs nálam. Ó. Oh. Ki jó ember? Ezek tök menők, mert tudnak nyúlni is. Nem nyílik ki erről az oldalról? Létra. Egy Smithing Stone. Szétkúrt vasszüzek. Na jó, akkor most jövök föl itt, hát.
Beast Blood. Aha. Na, ez ki is lett nyitva. Kurva jó ez a rész egyébként. Tetszik ez a lepusztult hangulat. Nagyon ott van. Aha, és még itt tudunk menni lejjebb. Nem. Oh, ajne momentite. És még itt meg át tudunk ugrani ide. Mondjuk ez egy zsákutca. Hú, baj. Itt meg át tudunk ugrani ide. Na jó, menjünk akkor lejjebb. Aztán lássuk, miből élünk. Lássuk, mi a csöcsből élünk. Szembe, hogy megyek át. Nem kapják itt az ívet. Ja, ez egy ilyen tök átlagos kínzó pince, gondolom. Hogy hittek a szenvedéseim, testvérem? Tök jó, hogy egyébként az ő előnyüket saját maguk ellen tudjuk fordítani, tehát így kinyúlnak, meg minden, ez tök jó. Elsőnek totál félelmetesnek tűnik, de így meg be tudok menni alájuk. Srácok, már nagyon mindenfélét földerítettünk már minden irányba. Ez kicsit sok lenni. Ó, grácse. Guest hall. Meg jó, itt van ez a kis erkély, ez így szép és jó, meg aha. Explosive Great Bolt. Ballisztákba jó, mint az az ágyú, amit találtunk. Hú, az nagyon jól néz ki. Hát jó, most hogyha már itt vagyunk, akkor már jöjjünk el erre. A felfedezés az ilyen full ad-hoc alapon megy egyébként. Máshogy nem is igazán tud. Be. Ez egy új cucc, hogy a lávába fetrollolunk. Ja, amúgy itt lejöhettünk volna civilizált módon is, ha van itt egy létra. Tök jó, hogy van quickstepünk. Woohoo!
tuti biztos, hogy egyébként ide is le lehet jönni. Vagy... Nem, ott küzdöttünk a magmavírmel. Nagyon tetszik ez a rész, hangulatos. Na és ennek itt mi a tök értelme van? Ja, hogy máshonnan le lehetett volna esni ide. Jó. Fireproof dried liver. Aha, itt lehet majd feljebb menni. Au. Arany rúna 9-es értékű. Ha, még mindig nagyon forradalmi cucc az ugrás. Nagyszerű, nagyszerű találmány. Ugye? Olyan dolgokra vagyunk képesek, amiket korábban meg se tudtunk ott csinálni. Ne hülyéskedjünk már. Oh. És itt fel ide. És hogyha valószínűleg itt a lépcsőn jövünk fel, akkor... ugyanoda kerülünk, de... Stone. Ja, itt már jönnek azért a Mithril Endgame alapanyagok. Na jó. Édes anyukádat ostorozzat. Aha, és akkor még itt lehet menni lejjebb. Jó. De én lehet valami boszt is raknék. Lehet itt lesz még egy magmavír. Háromnak skalpját begyűjtöttem. Egységgel. Aha, és akkor lehet menni oda be is. Húha. Annyira éreztem, bazd meg, én eskü a jövőbe látok. Faszom dodongó, bazd meg. Aha. Bele is kúra faszom lávába. De jó lesz egy testvérem. De ez így...
geci és beletol a lávába. Hú. Mondanám azt, hogy erre nem számítottam, de pont behívtam, hogy itt lesz egy ilyen, szóval na most már akkor ezt kinyírjuk természetesen. Remélem ez is azt csinálja, hogy Phase 2-be feláll a kurva hátsó lábaira. Mert olyankor egyszerűen van egy támadásra, amit nem látok. Elkésleheteti, letrekkel vele, és nem mellesleg amúgy ilyen one shot kategória. Tehát minden adott a csoda recepthez. Cseng a kurva fülem! Fucking dodongó, bazd meg! Na jó, én ezt inkább kicsalom, nem... Baszakszok itt vele. De... Elment két hílem a nagy büdös, lebaszott, kurva kibaszott semmire. De ott se vagyok! Mi az anyát sebezott meg? Ott se vagyok! Nagyon remélem, hogy lehet ide hívni. Teleszarja bazd meg az egész arénát ez a kis köcsög. Hogy ne lehetne. Na. Dodongó! Dodongó, gyere csak! Gyere! Gyere barátom! Te viszont gyere utánam. Vissza! Ne a lávába! Nem akarok ezen a kis szigeten küzdeni, mert gyere már kijebb, te dagadt állat. Na és ezzel egyébként mi a faszomat csináljunk, amikor ugyanazt az egy szart ismételgeti ez a dagadt geci? Honnan az apám faszából kellett volna látnom? De most tényleg a lávába kell vele küzdeni amúgy? Tényleg? Gyere már kijebb onnan, baszki! Ezt a dögöt nem tudom, hogy a faszomba gondolták egyébként. Ugyanezt ismételgeti. Aha. Kurva anyádat már te kibaszott dagad, geci. Aha, persze, hogy buffolja magát. Hát ez nem normális, hogy ennek milyen range-e van. Ezt mégis ki a faszom gondolta komolyan ezt a kibaszott Phase 2-t? Úgy egyébként. De nem is látok semmit! Nem látok semmit, bazd meg!
Hát... Haver, téged aztán jól ide raktak. És amúgy jól láttátok, hogy körülbelül 5000-et kaptunk ezért? 5000-et. Azt most mindenki boxolja le magába, hogy megérte vagy sem. Jó, mondjuk a Dragonheartért mondhatni, hogy igen. De amúgy ezt nem értem, hogy ez a negyedik ilyen magmavírma, amit leszettünk. Volt egy, aminek külön neve volt, az a Makár, és onnantól kezdve az összes azt csinálta, hogy buffolta a kardját Phase 2-től, de amit a Gal Tunnelbe találtunk, az meg nem. Szóval az így szintén érdekes megint. De jó tudni, hogy dodongó az előfordul. Jó sokszor. Amúgy aranyosan néz ki meg minden. De bazzek ez, amikor megindul és tele szarja az egész kurva pályát, és akkor ezt megcsinálja két... Van pofája ezt megcsinálni kétszer-háromszor egymás után, úgyhogy közben a téglalap alakú hitboxa az elér mindenhol. Na meg Phase 2-ben ez a nagy kés lehetetett csapás, hát ne is haragudj, ez vállalhatatlan, bazz meg, ez gusztustalan. Ó, ja, ez fölvisz. Jó. Ide, fingom nincs... Jaj ne, bazd meg, ezt tudom, hogy micsoda... Ezt tudom, hogy mi ez az ellenfél. Még csak egy ilyennel találkoztunk, de elég is volt. Ó, jaj. Oké, ez a bevált módszer rá. Backstab, special, és elegy spam. És kapta halt. Létezik, hogy ez itt már a boss terem? Ha igen, az felettébb érdekes, mert itt... most tudok itt ülkedésbe hozni valami. Na, erre mi történik? Fölhúzunk valami hidat? Még egy dodongót. Kitalálom, sebződünk, hogyha ezen a hídon vagyunk, mert ez tűzforró jelenleg. Nem, majd most kihűl. Na már vissza is nyerte az eredeti színét. Na most... Hoho. Ott van valami foggét. Hú, akkor maradjunk csak az eredeti tervnél, visszajövök erre. Meg amúgy még majd ott a háztetőkön, ott a faluba ugrálok, meg minden. Az tervben van. De... is vagyunk. Ja, hogy ez egy rohadt nagy shortcut a bosshoz lényegében. Na jó, akkor nézzük, megpróbálhatjuk. Golden Seed-del amúgy tudom is már húzni a flaskát. Secret térünk azóta sincsen. Nem baj, 11-1 jók leszünk.
Aha, akkor ennek itt konkrétan az volt a lényege, hogy nyissunk egy nagy shortcutot. Akkor ezek szerint ezt megint sikerült hibásan belülni, mert azért indultam el lefele, mert hogy a boss az biztos a kastélynak a legfelső pontján lesz, aha nem. De nem baj, még átkutathatjuk a maradékot, nem feltétlen kell úgy véget érni egy helyszínnek a felderítésének, hogy a boss marad utoljára. Csak is. Ne! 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 Utállak, te dagadt buzi! Jajajajajajaj! Nem lesz rá időm. De elakadok a... Jaj, ne, ne! Hú, de utállak. Olyan rohadt jó egyébként, hogy... Semmire nincs időm, bazd meg! A Véznább az sokkal szimpatikusabb volt, az is egy... Téged nagyon nem szeretlek. Sorra kapom a dagadtakat egymás után. Gutskin's Teacher. Noble Presence. Kaptuk ezt a kvérfaszt. Nagyon örülök neki. Temple of Aglai. Ó! Oh, lehet menni még oldal tovább. Meg itt van egy lift is, meg itt van... Serpent's Amnion. Ez egy key item. Ez valami méhből van. Ó, ez egy embrió. Sose fog kiszáradni. Hú. Szeretem ezt a dagadékot. Nagyon nem. Mit lehet még itt csinálni? Contraption does not move. De nagyon jó. Viszont... mindjárt fölmegyek ezzel a lifttel itt, csak előbb itt leellenőrzök gyorsan valamit. Leellenőrzök gyorsan valamit. Azt, hogy... Ja, azt jelezte sárga kötfalnak. Oké, jó, jó van, jó. Akkor viszont fölmegyek itt a lifttel. Akkor nem, ez még nem a Rijkaard. Eskü, azt hittem.
megmosárni ezt a csodás kellemes fenti részt itt. Nagyon-nagyon jó. Addig tegyük, amíg nincsen herótom a templomoktól. Ah, ops, elkéstünk. De a zenét azt nagyon eltalálták ez alá a Gatskin apostol alá. Sőt, talán túlságosan is jó hozzá a zene, egy ilyen dagas strandlabda. De még a Véznához is olyan... Mint hogy magának a zenének megvan a hangulata, tehát tényleg kibaszott jó, de egy kicsikét olyan, mint hogyha nem illene ahhoz a bosshoz, és itt... Ohó! Ki lehet ugrani? Non-stop felfedezgetek itt minden szart? El nem tudom képzelni, hogy akkor Rijkaard hol lehet. Mert szerintem itt már jövünk tovább. Amúgy. De majd nem sokára kiderül. Smoldering butterfly. Még több smoldering butterfly. De meg itt is lehetünk jönni. Nagyon, nagyon szép ez a rész egyébként, nagyon faszán szertágazó is. A hajó itt visszatudunk ide ugrani, de minek? Zsupsz! Csigganat! Au! Az meg. Húha már, hova jövök? Hát jó, srácok, kövi részben innen folytatjuk. Megyünk tovább akkor erre, most már itt végére elérünk ennek az útnak. Aztán meg akkor majd itt a maradék rész még a háztetőkön. Fölszedjük az itemeket, hát hogyha van ott valami kulcsfontosságú szar, leöljük az ottani enemiket, aztán meg igazság szerint akkor Altus Plateau, Plaindell, Deep Root Depths, Crumbling Farum Azula, meg minden, ami ezután jön. Köszi szépen a figyelmet, sziasztok!